Na, hello, hello! Szakasztársal fogok játszani, Rommellel 006-tal, és egyelőre neki a 5-ös szint a legnagyobb harckocsija, úgyhogy kicsivel megyünk. Köszönj, Peti! Sziasztok! Hát igen, itt lesz trollkodás. Nézed már, bakker, 2 FPS-en volt. Trollkodás jön. Na, Peti, hát ilyet. Hogy gyorsak voltak. Á, legyorsulom én netek is szar T18-adat, az biztos. Ja, már beszedem a láztat. Jössz utánam? Persze. Oké. Ugye Himmelsdorfon játszunk Encounter módban. Oda már nem. És igazából nem is tudom, mit csináljak. Peték bekeppeltek oda. Bekempeltek. Na, csináljunk egy kis. Hallják, megkarok. Trollololol. Peti, új bekempeltem ide a házba, látod, hol vagyok? Csak már az volt, hogy 6 életben maradt, hogy ugye most meghalott köszönöm. Megdög lesz. Na, mégsem még. De én csak én átmeneti állapotban nézve, azt van valami is kapcsolódó. Téged kell. Bakker Peti, médiumok. Nagyon szó szerint. Láttad? Láttad, Peti? Én kinyírtam őt, ő kinyírt engem. Figyeljed! Látjátok Petit? A kis troll T18-al jött. Szép, szép. Na és van még egy, amit kapcsolom. Illedelmes vagy, Peti? Hát azt akarom, hogy megjelzt a pixelnyomatokat, nem képes. Trollganod van, vagy melyik van rajta? De kifejlesztettem, ja. Ja, de nem a trollgan. Á, ott van a kis PZ2. Vigyázz, a T18. Na, mindegy.
Na nézzük, Peti, gyere PZ4-jel. Idegfejű lett. Jól van, jól van. Jössz, már megy a videó, vagy még? Jaj, bocs. Már megy a videó, vagy még nem? Haha, már rég. Várj, most egybe veszed fel a többit? Jaj, jó. Mehetünk? Aha. Majd mondjál valami szakmait is. Én ehhez nem értek. Hopp. Hát így nem érdemes. Hölgyeim és uraim, Peti azt kérte, mondjak valami szakmait. Hát akkor kezdjük. Ugye 6-os tierben vagyunk, Komari mapon, és ugye Peti PZ4-ének trollgánya van. Mit kell tudni a trollgáról? Kicsik ellen tényleg troll, de ilyen ARL meg M6 meg ilyenek ellen szart se ér. Jól van, Peti, jól van. Ideges vagyok. Nem nagyon TD-zek egyébként, most kezdtem... Most kezdtem el ezzel a PZSF-ellel. Nem is nagyon tudom, hova kéne mennem. Nézd, már egyedül jövök. Peti, te se jössz erre? Mondjuk azt jó lenne. Tudod, mi lesz a címe a videónak? Noobkodás tetőfokon. Hogyan egy traktorral, vagy én megyek TZN-nával, vagy M37-tel megy el 100 jó. Mi megvan még a PZ38 N-nád? Azt nem fogom eladni. Például gyakorlósíták a életről. Akkor ne add el, én jövök Tigrissel, te meg PZ-vel. Leütközve azt a PZ-eset fest 2 életem van, jaj. És jön az unalmas várakozás. Ja, azt jegyezzétek meg, hogy ezekből a videókból túl sokat nem fogtok tanulni. Az biztos. Mentek fogadni bázist. Peti, gyere már spotolni nekem. Megöl az unalom. Jó van, jó van, jó van. Várjál, egy olyan kis béna izével, vagy majd. Nem is béna, figyeld. Ó, Ó! PZ3. De Peti! Ó, ez a szolgál. A lopós mindenedet. Neked is trollgálod van, vagy arra egyáltalán nincs? Erre nincs. Figyeld, első sebzés. Bakker, hogy lehet ennyire béna? Hát igen, most nem lopós lesz. Megint kiszed. Felfedeztek. Tessék, azt spotoltam neked, de a minőség... Köszi, tudom is lőni. Hoho, Peti, mennyi spot damage-ed lesz? Hellcat? Azt trollgánnal kiszeded? De hát ilyen trollgálnál hát... Kávé egy, Peti? Tudtam. Jó sokan vannak.
Az a baj, hogy itt a házaktól nem látok semmit. Ezt a tankot, ami Jocinak van, ki ne fejleszétek, ez egy olyan, hogy... Hogy menj a fenébe. Dehogy szar. Csak most fognak szarrá lőni. Látjátok? Tök jó tank. Mivel menjünk? Nem tudom. Nem tudom, a nézőknek valami nagyot is be kéne mutatni. Jövök tigrissel, te gyere pénzével. Oké. Hoppá! Van valaki, amit kiszedhetek már, ha odaérek. De Jocó, merre menjek? Szerintem ne csináljál semmit. De szépen vagy oldalt, na jelöld már be a térképbe, Szerintem ne csináljál semmit, Peti, kempeljél be. Vagy ha olyan nagyon hős akarsz lenni, akkor mutatom, hova menj. És jöjjek túl. Nem muszáj, de csak akkor menj oda, ha már mindenki elhelyezkedett. Hol van, na de ez gyors tank, ez ott lásod. De várjál, még várnod kell, Peti. Mindenki menjen föl a dombra, aki kempelni akar. Érted? És várj egy kicsit, hogy mindenki fölérjen, és utána rohanjál ki. De meg hova mész? Én megyek innen a fenébe. Nem szeretek kempelni. Egyébként senki komolyan ne vegye a hülyeségeket, amit mondunk itt most. Ez a videó csak is a szórakozásra épül. A szerző semmilyen felelősséget nem vállal a videóban elkövetett noobságokért. Köszönöm. Nézd meg, egyedül jövök ide, mert bekempelt. Most már mehetsz. Csak higgadtam, Peti. Igen, ezt nem tudod. Ebből milyen hosszú videó lesz? Senki se fogja végignézni. Ott az első spotot, Peti. Számoljam. Nézd már, bebuggolt, ott F6-osban van egy világító ikon, neked nincs? Nézd meg, buggol a játékom. Ebben a szektorban itt. Ja, már nincs, kár. Jól nézett ki. Júj, mennyien vannak? Ajjaj. Figyeljed! Aha! A fene! Nekem van ékom. Nagyon nyomik ezek. Csak csapatban tudnak nyerni. Pedig valahogy levettem a kávé szuperből 600 életet? Nagyon durva, nem tudom, hogy... Ez jó menet volt. Az. De már meghaltál? Jött? Nem, talán volt este, nem tudod nézni. Gyere. Hány TP-t kapott? Na, még egy videót vegyünk föl. Jó, mivel meg? Nem tudom.
Milyen tankjaid vannak? Egy K1-kel nem, K1-kel nem, az arról nem. Le egy traktor. Gyere T1-jel már, ha van, vagy most elad. Nekem már nincs T1-em. 4-es szintűd van, normális? T28. Oké. Hoppá! Ez jó, ez. Na nézzük, egy kis oktatás. Hova érdemes ezen a mapon TD-vel menni? Főleg ilyen papír TD-vel. Merre menjünk? Nem tudom. Balra? Hát. Én balra szoktam. Be lehet menni oda az A0 szektorba, vagy esetleg a C0-ba, és akkor, ha van egy jó spotter, T28-ban csak azt nem érem, hogy rohadt hosszú. Bebújok egy szikra mögé, vagy az egyik oldalülőnek, akkor visszatolhatok, akkor meg a másik. magyarázok, Peti. Na szóval, hogyha van egy piszok jó spotter, aki előre megy, és tegyük fel nem döglik meg 2 másodperc alatt, akkor ott az nagyon jó agyaggalamblövészet lehet. Viszont, hogyha ott álltok, mondjuk 2 TD, és senki sem megy előre, azért megfontolandó visszavonulni. Most Peti biztos bevállal nekem egy kis spotot. Ugye, Peti, spotolsz nekem? Na, és ha vannak jó csapattársak, akik ne spotoljál, lehet, hogy itt van ez a kis BT7, akkor be lehet ide jönni, bokrok közé, dupla bokor, meg minden, és akkor, mint a Su-75, lehet lőni. Egyébként majd fogok csinálni S100-al is, meg 75-tel is bemutatót, csak most kicsit humorizálunk. Bocsánat az esetleges lagokért, hát igen, a Fraps kicsit belassítja. Peti, vonjél már, gyere már vissza! Peti! Látjátok, meg van fordulva. Ez mi az meg? Ilyenkor nagyon érdekes szoktam mondani. Mi az az UR57 rossz? Az egy páncélvadász. Az a kis kicsi francia? Angol. De kicsi? Az a nagyon pici, igen. Nem, Jó, nem lesz több spot. ez ciki aztán. Na. Azt mondja, hogy fölmegyek ide a E9-es szektorba. Rajtam vagy, Peti? Igen, Na, vedd meg az a UA. az volt az? Árá, Peti, most belagoltam, 10 FPS-en van. Nekem 26. Jó van, de nekem a Fraps is megy. Igen. Azt tudod, mennyire zabálja az FPS? Nagyon durva.
Még Matilda. Az aztán szép. Ugye, ugye? A Matildát. Hogy dőljön rádam egy fa. Aztán most döglök meg, de mindegy. Hogy tudtam? Szia, Peti! Ugye itt van a tigriskör, hát elég szarul szerepeltem. Mivel menjünk? Na, ezzel mai adásunknak vége van. Ez fel lesz majd természetesen. Hagyjuk. Hello, majd legközelebb találkozunk.